A 20. századi magyar történelem egyik gyásznapjának évfordulóján Győrben is megemlékezést tartottak, hogy az 55 évvel ezelőtti események előtt fejet hajtsanak az emlékezők. Az ünnepség a Városházán kezdődött, ahol az önkormányzat vezetői megkoszorúzták Szigeti Attila emléktábláját. Majd ugyancsak a politikus Dombor művénél, az egykori Dunántúli Nemzeti Tanács épületénél helyezték el a kegyelet virágait a megjelentek. A rendezvény a Bizinger sétányon folytatódott, a Golgotánál Borkai Zsolt mondott beszédet. Boldogok vagyunk mi is, hiszen ma 55 évvel az 1956-os forradalom és szabadságharc után velünk lehetnek még többen azok közül, akik áttörői voltak egy nemzet újjászületésének. Áttörői lehettek azoknak a felemelő napoknak, amikor az elnyomott újra úgy érezhette, hogy van emberi méltósága, az elnyomónak pedig azzal kellett számot vetnie, hogy talán lejárt az ideje. A polgármester megható szavai után Kertes Anna, valamint a Győri Nemzeti Színház művészei, Jáger András, Nagy Balázs és Pörneci Attila adták elő zenés emlékműsorukat. Az 1956-os szobornál egyesületek, szervezetek, kisebbségi önkormányzatok és oktatási intézmények helyezték el a kegyelet virágait és a papírzászlókat. Az ünnepség zárásaként a Richter terembe várták az egybegyűlteket, ahol a Richter János Zeneművészeti Szakközépiskola, alapfokú művészetoktatási intézmény és kollégium ének és zenekara koncertezett.